Hát a sárga pólósokhoz órát lehet igazítani, vagy ha más nem, akkor felcsúti harangokat, ugyanis a délig harangszó szólalt meg ezen a szeptember 9-i napon Felcsúton, és ahogy ígértük, megérkeztünk focizni, mert hogy itt ugye ezt a stadiont, meg mellette a pályákat 2,7 milliárdunkból építették, és 2 héttel ezelőtt tudtunk focizni. Persze kellett némi véleménynyilvánítás, kíváncsian várjuk, hogy most, hogy tudják előre, hogy jövünk, most tudunk-e focizni. Ugye itt Orbán Viktor háza előtt parkoltunk le nyilván, mert hát Orbán Viktor is megtette azt, hogy a háza mellé építette a mi 2,7 milliárdunkból a focipályákat. Tehát ez azért én azt mondom elég aggályos, Viktor, miért nem építetted a Marikáék háza mellé 2,7 milliárdból? Hely is lett volna, tehát Dunaharasztin a szigeten is lett volna hely, ott például lazán meg tudtad volna csinálni, bárhol megtehetted volna, de te 30 kilométerre Budapesttől úgy gondoltad, hogy egy kis faluba, ahol laknak vagy 1500-an, ott 2,7 milliárdból egy ilyen hatalmas sportlétesítményt akarsz építeni, mert ha ezt a tiédből tetted volna, amiért megdolgoztál és szartlapátoltál, akkor lehetne, mi közünk van hozzá, de nem abból tetted, hanem abból, amit nem költöttünk kórházakra és egyéb dolgokra. A verebek azt csiripelik, hogy minden bejárat le van kordonozva és mindenütt biztonsági őr áll. Hát megnézzük, mert lehet, hogy azért vannak ott, hogy beléptessenek. Tehát, hogy ugye a múltkor leigazoltak a felcsúti foci csapatba, és most lehet, hogy azt szeretnék megnézni, hogy megyünk, vagy kapunk valami érmet, vagy ilyesmi. Ugye most nincs nyitva, tehát most be sem megyünk. Hát mi tudjuk, ha zárva van egy kapu, azon nem megyünk be. De ha nyitva van, és nézzük csak ide. Kitettek egy táblát. Na, Veres István, jártál itt? Nézd meg! Magánterület, belépés csak engedéllyel. Ez nem olyan nagy probléma, mert nekem van engedélyem, ugyanis az én 2,7 milliárdom is benne van ebbe a szutyokba. Tehát az a mi engedélyünk, tehát akkor, ha már focizni jöttünk, ez csak egy ilyen kis kitér. Igen, most már magánterület, de hogy lehetne már magánterület egy olyan, amit a mi pénzünkből, a közpénzéből építettek? Hát álljatok már le emberek, és ti még otthon ültök, basszátok meg. Nem vagytok itt 100 000-en Orbán Viktort a lábánál fogva húzni ide, a hátán csúsztatva, hogy Orbán Viktor elmészte a büdös picsába, hogy magánterület az, amit a mi pénzünkből építettél. És Orbán Viktor bemehet. Orbán Viktornak van engedélye. Ugye ő itt szokott bent focizni, itt szokott bent kondizni, és saját parkolója van. Hát elmészte a faszomba Orbán Viktor, hülyeségfej. És ne legyek indulatos. Hát ne viccelgessünk bár. Na. Még ilyen. És még kimerik írni. Kimeri írni a közpénzből 2,7 milliárd közpénzt felemésztő építményre, hogy magánterület. És még mindig nincs itt több 100 000 ember az utcában. Hát Virka egy név, tényleg. Igen, látom. Hát de az van, hogy csak engedéllyel lehet bemenni. Hát nekem van engedélyem. Ugye most ez a sorompó is le van zárva, nézzétek csak. Mennyi pénzt költhettek vajon a magánterület belépés csak engedéllyel táblára? Üdvözlöm, hogy vannak? Kipihenték a múltkorit? Látom, azért a meeting meg volt a múlt héten. Tehát itt az a mókás ebben, Egyből tudják a rendet. az a mókás ebben, hogy megint szerintem kurva sok pénzt elmusziztak. Gyere, hadd mutassak valamit. És azóta van fejlődés. Azóta az őrnek van ruhája, van kitűzője, azonosítója. Persze, hát tudják, hogy mi a rend. Jól állunk. Jól állunk. Azért csak... Jó napot kívánok, hogy vannak? Ha látják, ez már azt jelenti, hogy itt most áll és nem menjünk be. Jó napot. Magánterület belépés csak Hoppá. engedéllyel. Azért 2 hete még nem így volt a hang, nem? Nem volt kézcsókolom, meg kézfogás. Ugye? Feri, én nem úgy emlékeztem. Nekem van engedélyem. Az én engedélyem az, hogy 2,7 milliárdból közpénzből építették. Tehát látjátok emberek, ilyen egyszerű. Belépés csak engedéllyel, van engedélyünk, mert a mi 2,7 milliárdunkból építették. Figyelj, választható kiskapu vagy nagykapu. Ennyi. Amelyik kapu be volt zárva, ott nem mentünk be, amelyik nincs bezárva, ott meg az engedéllyel bementünk. Jöhet. Köszönöm. És már megint 2 hét után ott van, hát ilyet maradólas előtt még. Mert nincs ott a kapus, persze, hogy ott van. Tehát, Köszönöm. tehát látjátok emberek, 10 millióan, 100 millióan vagy akárhány millióan, ez ilyen egyszerű.
Cseh. Én meg azt hittem, hogy megküldöd a Marikát. Egy óra akarsz nyerni. Most az eső sem esik. Tettek ide a kaput, hogy ne legyen szívből. Hogy csinálják azt? Persze, teljesen rendben van. Bácsi, Ugye, hogy kérem, megmondtuk, hogy lehet focizni? Hoppá! bácsi, kérem, lehet itt focizni? Csak itt lehet. Van egy kérdés hozzád, Igen? Mészáros János, hogy sajnos én külföldön dolgozom és élek, én nem fizettem adót otthon. Szerintetek én is mehetnék focizni? Ez Hát tőle- mivel magyar állampolgár vagy, így igen. Tehát ha szavazhatsz, akkor focizhatsz is, én úgy gondolom, hogy mindenki megteheti, mert ha más nem, az édesapád, édesanyád, Így nagyszüleid biztosan fizettek adót. Sziasztok! Legközelebb egészen a vonalig is be lehet jönni. Sziasztok! Sziasztok! Igen, tehát ez látszik, hogy nyilván kell az embereknek még megszokni a szabadságot és azt, hogy joguk van valamihez. Tehát a jogot is szokni kell, hogy van jogod. Ez csodálatos egyébként. Én azt látom, hogy így. Igen, végre nem csak jogunkban áll hallgatni, meg kussolni, hanem focizni is. Így van. És nézzétek meg, távolról mutasd meg, az őrök békésen vigyázzák a focizásukat. Szívesen jönni. hogy beálljanak-e. És amit megmondtam, hogy lehet, hogy az a szavazásnak mi volt a legtöbb szavazata, az, hogy a fekete pólósok a sárga pólósoknak szurkolnak, most már inkább nem a Fradinak. Így van. És gyakorlatilag ez történt meg. Hát hiába a Facebooknak ilyen gondolatformáló ereje van, hiszen mindenki vagy a többség erre szavazott. Nem hallgatnám ez a labda. És gyere nyugodtan ide, mert ez, tehát azért az, hogy nem lehet, hogy a nők csak az alapvonalon legyenek. Ugye most azt látom, hogy a női kvótát be akarják vezetni a politikába is. A magyar focit visszük. Meg Jó. szerintem nincs rajtuk sárga bugyi azért, Tehát nem? nálunk is legyen női kvóta, tehát minden második férfi után jöjjön egy nő legalább. Na. Ez rossz duma volt. Így van, most ezt akarják bevezetni, hogy kötelező legyen 2 férfi listás után egy nőnek következni. Jó, majd otthon megbeszéljük Ja, ezt, értem. hogy mi után következik. Idősebbek abba hagyhatják? Inkább a két nőre szavazni kötelező. Ugye. Én is úgy gondoltam. Na, dugjanak a lányok is. Most elmegyek a félpályáig. Ajaj, bevállalós vagy. Ne, Jancsi, szögbe lépjél. Vajon el tudok-e rúgni a kapuig? Nem, Fogadjunk, hogy nem. Elég gyenge volt. Még felesre. Kell még jönni gyakorolni, azt látom. Jöhetsz a felcsútba játszani. Be kell iratkozni 1-2 akadémiára. Az a minimum. Ja, igen. De a szponzorál, vagy ki lesz a szponzor? A Mészáros és Szerintem. Társa Kft. Vagy Hát szerintem most Jóba kellene Orbán Viktor, Mészáros, ha nézi, Mészáros, így dörzsöli a kezét. végre! Jó, meg kell csavarni. Igen, láttuk, Feri. Igen, ez is sokkal jobb már, hogy nők is fociznak. Például most Marikát szöktetem. Ó, és ő Ferinek adja, nagyon jó, és Feri egyből kapura rúgja. És Isten És a kivédi. dupla védelem Dupla. tökéletesen működik. Ja, ez kurva jó. Hiába azért ők egy környékről valók. Hoppá. Ugye sokat azért lássátok meg, milyen összeszokott Irénke és István, sokszor plakátolják együtt a bankokat, és most összeszokottan védik. Igen. Ma jönnek, ne izguljanak. Csodálatos! Ebédidő van. Legalább a Ferdinánd kapura tudott rúgni félpályától majdnem. Ez nem volt jó. Operatőr is beszállt. De ez nem volt jó, mert Láttatok már olyat, hogy Vitrai beszállt? Focizni a Népstadionban annak idején? erre én sem vagyok büszke erre a rugásra. Kész. Na jó, de lehet, hogy nagyobbat rúgtál, mint Vitrai valaha, mint riporter meg. Bár ő nem volt operatőr, de nem baj. Na látod. De részt vett a közvetítésben, mint ahogy most te is részt veszel. Nagyon izgalmas a meccs. 9 percünk van a játékidőből. Hosszabbítás nincs. Hát még jó, hogy nincs, meg kiköpném a tüdőmet. És javaslom, hogy nálunk fiatalabbak, edzettebbek, focistábbak is jöjjenek és használják ki, hiszen lehet. A sárga pólósok ezt is kivívták nektek. Ugye?
Ha jól bele, jó, nagyon jó erről. Péter. Inkább a tüdödet köpjetünk, a szervezőnek a nevét. Jó. Magánterületen van, tehát lényegtelen, hogy ki a szervező. Nem kell Egyébként meg nem is volt szervező, igen, úgyhogy. Jó. Tehát, ha jól belegondoltok, kivívtuk, van itt egy kavics, ez nem való a főfülös pályára, tehát kidobom. Nem törtem össze a Volvót se. Na, szóval, hogy kivívtuk, hogy lehet focizni a közpénzből épült pályákon. Kivívtuk, hogy lehet politikusok bankvezérek házánál tüntetni, lehet bankot plakátolni, lehet nem fizetni. Mi a faszra vártok még, drága szíveim? De lehetséges, hogy az Origo jelen a Volvo, mert Origo rendszám van rajta. Lehet, csak úgy látszik, nem érdekli őket, hogy a civilek mit vívtak ki. Fölteszem a kérdést, de válaszoljatok rá egyhangulag. Sok mindent elmondtál, Laci. Hát akkor diktatúra van ebben az országban? Nem! Ez költői volt? Hát ne, hát Nem. Hát látod, vannak diktatúra, nem, ha ennyit elértünk, akkor van diktatúra? Diktatúra Van! lehet, hogy csak azért létezik, mert az emberek elhiszik, hogy diktatúra van. Azt írja Fekete Norbert, hogy jobban bírjátok, mint a fizetett labdakergetők. Hát igen. Igen, nézd meg Ferdinánd, itt dekázik. Visszajön a gyerekkora. Irénke unatkozik. Nem ez a baj, Úgy tűnik. az a baj, nem az övé a labda. Ja. A labda közös. Menjél Marika, szaladj oda, hogy szalad, nézzétek! Hát igen, János Mészáros, de amíg félünk, addig nem lesz megoldás. Sajnos. Csak itt áll. És ugye milyen beadás! Úgyhogy mi inkább nem félünk. Gyerekek, az a füstök nem Mészáros Lőrinc! Fú, valami bűzlik Felcsúton. Rohadt büdös Akkor ne füstszag van. szóljatok a tűzoltóknak. Hagyjátok az egészet. Vagy kinyúl a két parkolóautó. Hallod, és a fehér füst száll fel. Az azt jelenti, hogy leváltottuk Orbánt és Mészárost. Na akkor megküldátok. Ezért mindegy, hagyjuk, ugye? Na Péter, gyere! Ne lazsálj! Megyek neked a bokádat eltöröm. Ajaj! Ez már garázdaságnak számít, nem? Vagy mi ez? Adom! Erre a felszólításra mit lehet válaszolni? Hát én beveszem. De meg ne halljon még egyszer. Nem van rázasság, mert azt mondták, hogy fotballban testi sérülésen megengedett. Lehet, ugye? Aha. Igen, Maradona óta tudjuk, hogy nem is kell sérülése az, hogy valaki fetrengjen. Számolja meg ki, hogy hány gól volt. Megvan mi. Semmi baj, Imre Farkas, mert Zalaegerszegen is szép az, hogyha leplakátoljátok a Fidesz székházat, úgyhogy Nagyon semmi jó. gond, írja, hogy nem tudtak sajnos jönni, úgyhogy közlekedési problémák miatt, de gratulálnak, és ők meg Zalaegerszegen nyomják. Úgy tervezem, hogy a következő focizásunk 27-én 12 órakor lesz. Ugye ide érünk az előző dolgunk után 12-re. Meddig tart? Marika, meddig tart az előző dolgunk 27-én? Fél 11, akkor 12 jó. Ide érünk. Tehát 22-én Lehet szépíteni. 12 órakor lehet, aki most... Nézd meg, már 3 kapus van, csodálatos, csodálatos! És Ferdinánd? Lehet, hogy ez volt a baj eddig a fociban, nem? Hogy nem volt 3 kapus. De ez mutatja, hogy pihenni akarnak, beállnak a kapuba. Ja. Nem akarnak focizni. Igen, a 5. pályán lévő kapuba. Jó, tehát, kedves nézők, osszátok, mindenki terjessze, ha már lehet, akkor éljünk a jogainkkal. 27-én 12 óra ismét Felcsúton foci meccs. Hiszen látjátok, engedélyed van rá. Hoppá, hoppá. Igen, forgok itt. Türelem az összes sportot, focit türelegetek. Szöktettek, tehát azért... Ezen a pályán azért óvatosan ezekkel a kijelentésekkel. Válogatott, hogy imitálja, hogy el akar indulni, érted? És Zsuzsa elvette Pétertől, elcsente a labdát. Igen, hát lehet, hogy Mészáros pénze ég, írja valaki, hogy a büdös mi lehet. Hát igen, egy iszonyatos nagy füst van, de nem szólunk egyelőre a tűzoltóknak, mert ki tudja. Hát a tényleg mégis Mészáros. Ó, nagyon Igen, komoly védelem nem volt. akarunk még beleavatkozni. Hallod, ezért jó, hogy van női kvóta, ha ez egy férfi lett volna, most összeesik. Szegény. Látjátok, hogy a női kvótának van értelme?
ragaszkodtunk, Igen, hogy csak nem úgy, ahogy be akarják vezetni. Igen, ugye arról szól, csak aki esetleg nem hallotta, hogy azt akarják bevezetni, hogy a parlamenti képviselőknél például kötelezően a listán nők ugyanolyan helyeken vegyenek részt, mint a férfiak. Tehát ugyanúgy legyen mondjuk már hát ha két férfi az első, akkor a harmadiknak nőnek kötelező legyen lenni, és így talán a nőket érintő jogok is jobban érvényesülhetnek majd. Ez egyébként jó, de ilyen erővel akkor kellene lenni mondjuk szegénynek, gazdagnak, vidékinek, városinak, tehát azért ez is benne van, és nem oligarcháknak kéne ott tücsörögni, mint ugye most, akik ott tücsörögnek. Hopp, Péter elvette Lacitól a labdát nagyon ügyesen, 3 perc! Igen, köszönöm szépen, a születésnapi tortás videó az véletlen került föl. Hamar le is szedtük, hála a széknek. Kérdezz már meg, hogy hány sípszóval kell lefújni a meccset? Ha valaki tudja, akkor írja meg, legyen szíves, hogy hány sípszóval kell lefújni a meccset, mert ehhez nem nagyon értünk. Nem bírunk megállni. 2 rövid, 1 hosszú, azt mondja Mány Péter, de nem tudjuk, hogy ez biztos, hogy így van. Jó, azért hát, hogyha valami focista, tudod, Zsuzsák Balázs, vagy ilyenek. Mondok, 2 rövid. Semmi gond, egy okosabb embert kérdezzük meg. Délután Újpesten mi játszunk, persze, igen, azok leszünk, ott leszünk, igen. 3, azt írják, hogy 3. De a harmadik az hosszú. Az előbb azt mondta, a harmadik a rövid, most döntsd el. A harmadik a hosszú. 2 rövid és A nézőknek még Jó. 2 percük van megválaszolni. 3 fújás van. 3 fújás. Azt Orbán már megcsinálta, 3-at elfújt már az országban. Igen. 3 fújás vagy 1. Mészároson keresztül. Ugye legutóbb az MKB bankot fújták meg. Orbán Igen. és Mészáros. De a felcsutott nem sikerült. A 2,7 milliárdunkat azt nem tudták. Hiszen látjátok, bejöttünk ugyanazon a kapunak 2 héttel ezelőtt, mert nekünk engedélyünk van rá. És kimegyünk, amikor akarunk. És akkor, amikor mi akarunk, van. 1 perc múlva. De én azt szeretném, hogyha Pestre hoznák ezt a pályát. Péter, vannak olyan irreális dolgok. Vagy vigyük Tökölre. Tökölön is fociztam a közpénzből épített focipályán. Az bár még nem volt ilyen minőségű volt valahogy. Félidő. Félidő, 2 fújás, nincs félidő, Csak a mert már nem bírjuk tovább. Így ennyit bírunk. Csak a nézőknek, hogy a focizott Tökön, de akkor a közmunkából focizott Tökön. Igen. Könnyű volt beengedni. Könnyű. Ki se tilthatták volna a pályáról. Aztán utána nem nagyon akarták már többet oda. A végét figyeljétek. Beadás! Én még nem is tudtam. Amikor még néztem focit, akkor is úgy volt, hogy a bíró akkor fújta le, amikor neki tetszett. Az Na, időn belül de úgy látom, te is úgy viselkedsz úgy mostán. viselkedek most, hogy várom a támadást, hogy még legyen. Ugye ott a bíró még nyugodtan bemutatott 1 perc hosszabbítás, 2 percet vagy bármennyit. Vagy egyszerűen csak nézte, hogy a kedvencebb csapata még végigvigye a támadást, hát ha lesz belőle gól. Mindjárt meglátjuk. Marika, gyerünk! István, ez nem volt szép. Kamera elfordul. Félig. Kamera. Te fújj, de Laci, nem találom a kitűlőt. Köszönjük! Akkor lefújtuk ezek Lefújtuk a meccset, maradjunk közvetítésbe, Orbán Viktor házáig szerint. fölsétálunk. Köszönjük, igen, megyünk Európába természetesen. Úgyhogy kedves nézők, látjátok, lehet. Így A van. lehet és a szabad nem mindig Lehet ugyanaz. és kell. Ha elhiszed magadról, hogy a tied, ha elhiszed magadról, hogy jogod van hozzá, ha elhiszed magadról, hogy nem vehetik el tőled, akkor ez mind-mind lehetséges. Kérnek egy ráadás sípszót. Néha besül, Itt bárki kívánsága teljesülhet. mert már lassan nem bírom. Volt valahol egy víz, ott van a vízen. Akkor így volt, én voltam, aki kihúztam, én vissza is fogom húzni. Pályánkra mit csukjuk be a kaput? Hát nyilván, Így persze, van. nem így volt. Kell gyakorolni. Megvárjuk, amíg kijön a utolsó 2 focista is. Játékosok, nagy taps nekik a hölgyek!
Nagyon jók voltatok. Éljen a kapus! A nőik voltam, És ez le van zárva, tehát kedves nézők, 27-én 12 óra ugyanígy Orbán házánál letesszük a harci Opelt, ide sétálunk, egy kis bemelegítés, és folytatjuk újra. DK, MSZP, Jobbik. Nyilván, hát ez erről szól. Engedéllyel jöhet csak. Ja, igen. Ez a pálya már az ellenzéké. Igen, a civil ellenzéké. Mennyivel másabb a hang, nem most, Uraim, nem? köszönjük szépen! 27-én délbe jövünk legközelebb. Annyira megtetszett! Szép napot! Egyébként ezt így lehet csinálni, mert a gyakorlás a Majd utána nézzük meg, az a néző! A szotyi. Nem lehet szotyizni. De hogy nem, ott a stadion előtt ott volt eldobálva. Nemzeti. Gratulálunk, köszönjük szépen! 27-én! Viszlát! Minden jót, viszontlátásra! Nemzeti szokmást csinálunk belőle. Látjátok? Egész más a hang. Látjátok, kedves nézők, ez ilyen egyszerű, higgyétek el, megfordítom, Anita, már fárad a keze. Jó eset, gyerekek! Csak nagyon- odaadom át, be is dolgozzá. Igen, én is fogjam a kamerát, itt van Anita, mosolyog mellettem, még focizott is, azt ugye nem nagyon láttátok, mert amikor arra gurult a labda, ő egy nagyon jó beadással szöktetett ott másokat, úgy, hogy közben kamerázott. Ja, nem tudtam. Minden jót, viszontlátásra, 27-én 12 óra! És nagyon mosolyognak a fekete pólósok, akik ma ugye mindannyian szabályos kék mellényben, címkével álltak itt, és vigyázták a focinkat. Tehát az a dolguk, hogy a focipálya biztonsági szolgálata biztosította, hogy tudjuk focizni. Hát mi más lehetett volna, mint ez így tökéletesen működik. Egyszerűen nem találok szavakat, hogy már megint sikerült megvalósítani azt, amit szeretnénk. Irénke, vagy olyan fit, hogy föl tudsz jönni, vagy lejöjjünk? Hát Irénke eddig focizott, ne idegesíts. Jó. Igen, hát csak gondoltam, hát ha elfáradt már annyira, Irénke. Hát én azt mondom mindenkinek, hogy a következőre, ha van kedve, akkor jöjjön. Ugye erről a mairól már most azt mondja, hogy kísérlet az újrakapcsolódásra, néha megállunk, tehát nem tudom meddig hallottátok, tehát egész egyszerűen van lehetőség a focizásra, ha ezt kibívod magadnak. És nem kell tandíjat se fizetni, hát ingyen be lehet jönni. Hát mert a mi pénzükből épült, Ferdinánd, tehát ezzel ne csodálkozzunk. Tehát 2,7 milliárd forintja van bent a népnek ebben, és ha 2,7 milliárdja benne van, akkor még jó, hogy használhatja. Hát miért ne használhatná? És figyeljetek oda, mert ott van Győrben a stadion, ott van az Üllői úton, a Grupama a Mezőkövesden, Debrecenben, nem is tudom még hol, mindenhol vannak közpénzen épült stadionok, használjátok. Lehet, szabad, sőt, én azt mondom, kötelező. Tehát a nézőknek mondjuk, hogy 27-én ismét jövünk, 12 órakor kezdődik a foci Felcsúton. Mondhatjátok azt, hogy ha nincs balhé, akkor már nem is érdekes, de hát szerintem pont ez az érdekes. Higgyétek el, a demokrácia ilyen egyszerű. Ilyen egyszerű, élni kell a jogaiddal. Sok embert látok, hogy hőzöng, jaj, ezt csinálták velem, jaj, azt csinálták velem, de tettél ellene, bazd meg. Hát ha nem teszel ellene, akkor hiába hőzöngsz. Én az ellenzéki pártokon is azt látom, hogy csak hőzöngenek, hogy ilyen szemétek, meg olyan szemetek az Orbán, meg a Mészáros, meg ezek. De tettetek ellene, hogy ne legyenek azok? Hol a picsába vagytok? A Márkus Zsuzsa, mutatom nektek, kedves ellenzéki pártok, igen, itt a Márkus Zsuzsa. A Márkus Zsuzsa mindannyiótoknak küldött e-mailt, hogy ma itt focizás van, és lehet gyakorolni a demokráciát. MSZP, Együtt, LMP, ki van még? Hát az Együttől a Szabolcs hol van? Nem tudom. És nem jött el. DK, így van. És senki nem jött el. Tehát sehol senki. Így van, és nyilván ott van, hogy is szoktad mondani, hogy mi hol van, ahol gyakorolják, Marika? Ja, hogy az Igazság. Ott lesz anyát, ahol gyakorolják. Így van, és ott van demokrácia is, ahol gyakorolják. És ott demokrácia valamelyik kiharcolsz magad. Így van, és ott élhetsz a jogaiddal, és látjátok, mi már megint kiharcoltuk azt, most már egyértelműen, ezt nem lehet elvenni, kedves nézők, kedves magyar emberek, ezt senkitől nem lehet elvenni, mert ha ennek a sárgapólós csapatnak szabadott ma itt focizni már másodszor Felcsúton, úgyhogy az őrök ezt nézték, és ott tetszett nekik a dolog, akkor mindenkinek szabad. Hát éljél vele!
Hát tudod, milyen jó dolog felcsúton focizni a focipályán? A sajátunk. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. És Nem így volt a hang, nem? Nem volt kézcsókolom, meg kézfogás. órát lehet igazítani, vagy ha más nem, akkor felcsúti harangokat, ugyanis hát lett volna hely, ott például lazán meg tudtad volna csinálni, bár lábánál fogva húzni ide a hátán csúsztatva, hogy Orbán Viktor elmész, jó perc, ide sétálunk, el egy kis bemelegítés, és folytatjuk újra. Szerintetek én is mehetnék focizni? Hát mivel magyar állampolgár vagy, szabadságot és azt, hogy joguk van valamihez, tehát a jogot is szokják meg, távolról mutasd meg, az őrök békésen vigyázzák a focizásukra. Szívesen jönni. Sárga bugyi azért, Tehát nem? nálunk is legyen női kvóta, tehát minden második férfi után. Ma jönnek, ne izguljál. Irénke unatkozik. Nem ez a baj, Úgy tűnik. az a baj, nem az övé a labda. Ja. Úgyhogy mi inkább nem félünk. Hagyjátok az egészet. Megyek neked a bokádat eltöröm. Ajaj! Sajnos jönni, úgyhogy közlekedési problémák miatt, de Három kapus van, csodálatos, csodálatos! És Ferdinánd szöktettek, tehát azért... ezen a pályán azért óvatosan ezekkel a kijelentések. Mondjuk már hát ha két férfi az első, akkor a harmadiknak nőnek kötelező legyen. Ott leszünk, igen. 3. De én azt szeretném, hogyha Pestre hoznák ezt. Vagy egyszerűen csak nézte, hogy a kedvencebb csapata még végigvigye a támadást. Szolgálata biztosította, hogy tudjuk focizni. Hát mi más lehetett volna, mint tehát 2,7 milliárd forintja van bent a népnek ebben, és a 27-én ismét jövünk, 12 órakor.